én zuhantam, tehát rengeteg fájdalom, rengeteg szenvedés, rengeteg sírás és mély depresszió. Tehát ez volt a vége az egésznek, hogy nagyon mély depresszióba estem, nem tudom, ha emlékszel erre az esetre, Nem tudom, hány éves voltam. amikor olyan állapotba kerültem, hogy 3 napig aludtam, nem tudtatok felébreszteni se még esetleg kinyitottam a szemem, megnéztelek, és annyi tovább. Emlékszem. Aludtam tovább. Igen. Hát nagyobb bacska voltam ekkor már, mikor ilyen mélyre süllyedtél. Időközben, mikor nem voltál ilyen mélyen, akkor voltak ilyen hullámok az életünkbe, a családi életünkbe, amire emlékszem. Így van. Ez volt talán a legmélyebb pontod, mikor napokig aludtál. Arra emlékszem, hogy sokszor felmentem az ajtóba, és csak szépen bekukucsoltam, és néztem, hogy a paplan mozog-e, hogy még élsz-e, szuszogsz-e. Ez gyerekként így éltem meg, ettől féltem a legjobban. Igen. Hát igen, ezek, tehát egy anyának óriási felelősség az, hogy milyen hatást nyújt a gyerekeinek, tehát hogy milyen hatás alá teszi ki a gyerekeit. De amikor az ember ilyen mélyre kerül, akkor nem foglalkozik, nem törődik már senkivel. Csak saját maga körül kezd forgolódni, mert ez a depresszió végül is, amikor csak a saját érzéseivel, a saját hiány érzetével van elfoglalva, és lássa, hogy egyáltalán azt képtelen betölteni valaki, vagy valahogy, és egy kilátástalan helyzetet lát maga előtt, nem lát kiutat ebből az egészből, egy végelkeseredés. De gondolom, hogy a kiutat pont azért nem látja, mert egyfolytában csak magával foglalkozik. Nem? Igen, de hát emberileg egyesek abban lássák a kiutat, hogy elválnak, mások abban lássák a kiutat, hogy tegyük fel, öngyilkosok lesznek. Az én fejembe is megfordult nem egyszer ez a gondolat. Nem akartam elválni, tehát nem volt soha nekem ez egy opció. De a nyomás, az a feszültség olyan erőssé nőtt bennem, tehát olyan nagy lett az a feszültség, amikor már úgy éreztem, hogy ezt már nem bírom tovább, tehát nem tudom elhordozni, és akkor ilyen menekülési vágyam volt, hogy menjek, szaladjak, nem tudtam hova, nem tudtam, hogy mit akarok, csak egyszerűen éreztem, hogy ha ott maradok, akkor felrobbanok. Nem bírom azt a feszültséget tovább. Ilyen menedékház volt a Bucsini házunk. Igen. Emlékszem, sokszor összepakoltál, és na, én most megyek, lányok, ti maradtok, aztán apuval eztek, meg van főzve minden kaja, ott van a hűtőbe, és elmentél. Igen. És sokszor maradtunk csak mi magunkra, amikor nagyobbak voltunk, én nem kicsikről beszélek, hanem már olyan 10-12 éves lehettem én, és Naomi ugye nagyobb 4 évvel, mint én 4,5-lel. De hogy emlékszem, hogy az volt az a menedék hely, ahova mindig menekültél. Így van, így van. És ott valahogy sikerült neked szemléletet váltani, vagy mi is történt ott, mert erről soha nem beszéltünk. Hát igen, a Jóistenhez menekültem mindig. Őt kerestem, de nem igazából találtam meg akkor, úgy olyan gyakorlatias módon, ahogy most értem a dolgokat. De viszont mindig annyira megtaláltam azért, hogy meg tudtam alázkodni, magamba szálltam, és mindig visszamentem a családhoz. Úgyhogy arra jó volt, hogy olvastam, csendben voltam, sokszor imádkoztam. Egy ilyen bucsini tapasztalatunk most be, pont eszembe jut, hogy nagyon el voltam akkor is keseredve, és kimentem, nem volt senki. Tehát egy szomszéd sem volt fenn, egyedül voltam a természetben, és gyönyörűen sütött szombat reggel volt, gyönyörűen sütött a nap, és felmentem ott a patakon túl az oldalba,
leültem egy fenyőfának a tövébe, és akkor úgy gondolataimba merültem, sírdogáltam, nem nagyon mélyen, tehát olyan melankolikus hangulatban voltam inkább. És akkor egy gondolat futott át a fejemen, hogy hát végül is már úgyse kell ez senkinek, nem hiányzol senkinek, akár vagy akár nem, se nem oszt, se nem szorolsz, tehát hogy egy ilyen gondolat, és akkor úgy felmerült a fejembe az a kérdés, hogy Istenem, vajon neked is csak egy szám vagyok a többi között. Érted? Tehát, hogy ez volt az, amikor olyan, hogy nem éreztem azt a személyes kapcsolatot apuval, akkor egy a sok közül éreztem magam. Tehát mindenkivel kedves, mindenkivel diplomatikus, mindenkire odafigyel, tehát minden külső személyre, és csak egy olyannak éreztem magam. Tehát velem se bánt rosszul, csak semmi különbség nem volt, sőt, még a kintiekre nagyobb figyelem volt, hangsúly volt fektetve. És így éreztem magam. És akkor átment egy ilyen gondolat a fejemen, hogy Istenem, ha te szeretsz, és ha tényleg jelentek valamit, ha fontos vagyok neked. Ha nem csak egy olyan személy vagy, igen, mint az apu szemébe, ahogy érezted. Akkor tedd meg, most is könnyekkel küzdök, tedd meg, hogy a kakuk megszólaljon. És apa pillanatban megszólalt a kakuk. És ez olyan bátorító volt. Nagyon bátorító volt akkor nekem, és abszolút energiával töltött el. Tehát, hogy mit számít, ha senki másnak nem jelentek semmit, de a Jóisten szeret, és a Jóisten törődik velem. Tehát ezek voltak azok a személyes kapcsolataim az Istennel akkor. Nem értettem meg, hogy hogyan működünk, nem értettem, hogy milyen hatásokat, hogy mondjam, ezekkel a gondolatokkal milyen hatásokat váltok én ki magamba, hogy saját magam teszem tönkre, saját magam, tehát nem tudtam ezeket abszolút, de viszont próbáltam kapaszkodni oda, ahol még láttam egy kicsi menedéket számomra. Próbáltál külső segítséget, el voltál menve pszichológushoz. Igen. Milyen tapasztalatokkal jöttél? Segítettek, nem segítettek? Most így visszatekintve működött volna? Megpróbáltál mindent megtenni, amit ők ajánltak? Vagy mi történt? Megtettem mindent, amit mondtak, csak az volt az érdekes, hogy én éreztem, hogy milyen rosszul vagyok, éreztem, hogy milyen mélyponton vagyok, és elmentem a pszichiáterhez. Pszichológussal nem elégedtem meg, azt mondtam, hogy biztos nekem gondjaim vannak, és érdekes eset, mert Naominak osztálytársának az édesapjához mentem, úgyhogy még ismerős is volt ráadásul, és elbeszélgettünk, és szembe röhögött a pszichiáter. És azt mondta nekem, hogy asszonyom, menjen haza, magának semmi baja nincs. Hát mondom, ez még jobban elkeserített, mert bár ha lett volna valami, igen, akkor tudtad volna fogni. Én meg tudtam volna oldani. Értem. Tehát mindig ez volt a probléma, hogy az én életem ne függjön a másiktól, mert egyszerűen már tapasztalatom volt, hogy ennyi éven keresztül nem változik. Tehát nem tudom megváltoztatni. És akkor, ha az én boldogságom az én fejemben, akkor úgy volt, hogy az én boldogságom a másiknak a kezében van, és az egyszerűen nem akar kooperálni,
akkor én mit teszek? Tehát ha nálam lett volna a baj, egy gyógyszert bevettem volna, és megoldódott volna, akkor minden rendben lett volna. De nem tudtak, senki nem tudott egy olyan gyógyírt, tehát olyan megoldást mutatni nekem, akkor, ami csak tőlem függ, és meg tudom oldani ezt a helyzetet. Tehát ezért volt annyira elkeserítő a helyzetem. Hát meg emlékszem, hogy családterapeuták is jöttek hozzánk külföldről. Igen, igen. És minden egyes alkalommal sajnos azt mondták, hogy hát még ilyen esettel ők nem találkoztak, mint apu. Jó. Hát tudod, akkor még mélyebbre kerültem, még elkeserítőbbnek láttam a helyzetemet, és nem láttam kiutat. Tehát abszolút nem láttam ebből kiutat. Tehát olyan esetünk is volt, hogy Arizonába mentünk el pszichológushoz, elcipeltem aput, nem mert ellenkezni, nem merte megmondani, hogy nem akar menni. Gondolta, egy jó kirándulás, jól fog. És odaértünk, és meg nem szólalt a pszichológussal. Nem beszélgetett. És akkor már ketyegtem. Tehát már mikor kijöttünk onnan, nem mondom, Arizonáig elmegyünk, a világ másik felére, csomóba belekerül, és ő nem kooperál abszolút. És akkor azt mondta, kacag vagy, te azt képzelted, hogy hülye vagyok, engedem, hogy más vájkáljon az agyamba. Szóval evel fizetett ki, akkor is, hát elképzelheted, hogy mikor már amúgy is ideges voltam, hogy majdnem leharaptam a fejét. Leharaptam a fejét apunak, de na, ő így élte meg ezeket a helyzeteket. Egyet érzek vele, vagyis én is hasonló helyzetbe kerültem, amikor engem is elvittél egyszer egy pszichológus nőhöz, és amikor kezdtem érezni, hogy kezd úgy mélyebben és mélyebben érdeklődni, akkor alig vártam, hogy fejezzük, mert mégis azt is mondtam, hogy többször nem jövök ide, mert nem szeretem, hogy nekem úgy így rólam ilyen 1000 idegen megtudjon egyes más dolgokat, és feltárjon. Úgyhogy látszik, hogy apja-lánya is vagyok valamennyire. Így van. Mikor mély depresszióba kerültél, mi történt? Hogy másztál ki? El szeretném mondani, hogy lupusszal is voltál diagnosztizálva. Így van. Az egy kemény betegség. Autoimmunbetegség, igen, tehát ez egy olyan dolog, amiből nem nagyon tudnak. Gyógyíthatatlan. Igen. Tehát ez gyógyíthatatlan betegség. Aki nem ismeri, az azt kell tudja róla, hogy rendre a saját szerveimet idegen testnek képzeli a saját szervezet, és elkezd ellene küzdeni. Tehát, hogy megöli a saját szervezetem, a saját szerveimet, önmagamat elpusztítja. Na most ezt mondja az orvostudomány, de ezt alá is írom. Tehát nem az immunrendszerem, vagyis az fogja kinyírni a szerveimet, hanem a saját gondolataim. Tehát az indítja ezeket a negatív... Abszolút, tehát hogy azt elismerem, hogy saját magam kinyírom. Tehát már akkor olyan szinten voltam, hogy én csak csodálkoztam, hogy csak ennyi bajom van. Tehát ha akkor rákkal, vagy bármivel kellett volna szembenézzek hírrel, hogy rákos vagyok, el tudtam volna fogadni semmilyen probléma nélkül, mert egyfolytában ez volt a gondolatom, hogy ha sokat csinálod ezt még, rákos leszel. Tehát te tisztában voltál azzal, hogy ez nem egészséges? Éreztem, hogy ez, tehát saját magam gyilkolom a gondolataimmal, a sok szenvedés, ami bennem volt, az a feszültség, ami bennem volt, de nem tudott senki egy gyógyírt adni erre a helyzetre. Tehát nem tudta senki megmagyarázni, hogy ezen hogy lehetne túllépni. Mégis akadt egy helyzet, amikor megértetted, és kaptál egy, úgymond reményt, egy új hitet. Így van. El tudod mondani nekem, hogy mikor volt, vagy milyen helyzetben volt az a pont, amikor ez megtörtént?
Hát én úgy rendre kezdtem a Jóistenhez közeledni, már mondtam a bucsini Igen. kiszállás, meg utána mindig ott kaptam egy reményt azért, hogy tovább tudjam vinni, cipelni ezt a terhet a hátamon. Megoldást nem láttam érdekes módon, avval, hogy kilépek ebből a házasságból, ez nem kecsegtetett. Tehát, hogy nem tűnt ígéretesnek. Mindig ott akartam megoldani bent a családba a problémát, a házasságunkat akartam megoldani, de mindig apuba láttam a problémát, és mindig őt akartam megváltoztatni. Próbáltam én is alkalmazkodni, de emberileg egyértelmű volt, hogy vele van a gond. Emberileg. Oké? Ő volt az, aki nem kooperált, ő volt az, aki bármit megpróbáltam, ő nemet mondott, mindig kihúzta magát, mindig nem adott időt arra, hogy kommunikáljunk, menekült minden helyzetből. Úgyhogy emberileg úgy nézett ki, hogy hát ő az, aki visszautasítja azt, hogy mi egy boldog család lehessünk. És ugyanezt mutatták be a család terapeuták is, akik egy boldog családot szemléltettek, és azt adták elő, hogy kell egymással kommunikálni, hogy kell egymáshoz kapcsolódni, mik azok a dolgok, amik közelebb viszik az embert egymáshoz, és akkor bennem az merült fel, jó, én hajlandó vagyok bármit megtenni és mindenre, de nekem nincs akivel. Még kísérletezni se, úgyhogy akkor most mi van? És még akkor sem merült fel benned, hogy akkor megpróbálod valaki mással? Nem, mert én aput szerettem. Tehát nem volt nekem opció az, hogy keressek mást. Értem. Nem igazából. Ez nem kecsegtetett. Lehet, hogyha nem így történt volna, akkor már rég lehet, hogy el lennénk válva. De én nem láttam valahogy, mélyebben gondolkozva nem láttam a családunk kívül elérhetőnek a boldogságot. Tehát te mindig a családba kerested a boldogságot. Családba és apuval. Tehát, hogy ezért volt olyan rettenetesen lehetetlenség, vagyis rettenetesen kilátástalanság egy ilyen emberrel, aki falat húz kettőnk közé. Abszolút falat emel. Igen, hogy oldod meg? Mi történt? Együtt vagytok, és boldog vagy. Így van. Már nem vagy depressziós. Nem. És lupuszom sincs. És lupuszod sincs. Azt elfelejtettem meg. Tehát már nincsen meg az a betegség. És semmilyen krónikus betegségem nincs, amiről tudnék. Hát pánikbeteg voltál, klasztrofóbiás voltál, allergiás voltál, depressziós voltál, tehát fel lehetne sorolni egy jó pár dolgot, Abszolút. És ezektől mentes most az életed. Így van. Mi volt az a pont, amikor, vagy ami, ugye mondtad, hogy már volt tapasztalatod azelőtt. Én úgy képzelem el, hogy te azzal a szöveggel éltél, hogy a keresztedet felvetted és cipelted. Tehát te magad próbáltad cipelni a keresztet így egyedül. Van, így van. Ezt is mondták nekem. Lelkészek ezt mondták, tehát próbáltam lelkészekhez is folyamodni. És kérdeztem, hogy mit kell tenni ilyen helyzetben, ilyen esetben. És ez volt a tanács. Cipeltem, amíg tudtam cipelni. Mikor nem tudtam cipelni, akkor robbantam. Tehát, hogy ez így működött, és nem vettem észre, hogy közben azért úgy a Jóistenre is haragudtam, mert igazából ráharagudtam a Béla személyére először is, mert mindig az volt a kérdés a fejemben, hogy miért vett el, ha nem szeret, akkor miért kell
miért nem hagyta, hogy esetleg mással boldog legyek? Tehát ez a kérdés volt a fejemben legtöbbször. Ő meg mindig azt mondta, hogy ez nem igaz, ez nem így van, na de hát a viselkedéséből ez tűnt ki. Ezt a következtetést vontam én le magamnak a hazug gondolatokon keresztül. Most, ha visszatekintenénk erre, hogy ezeket a helyzeteket hogy kellett volna én kezeljem, vagy azok a gondolatok, amik annyira letörtek engem akkor, hogy lehetett volna másképp megoldani, hogy lehetett volna ezt teljesen másképp megélni, ezt a helyzetet. Visszatérhetünk egyenként ezekre a gondolatokra, vagy ha nem, tovább mesélhetném azt, hogy mi is történt, hol volt igazából a fordulópont az életembe, amikor úgy lassan rendre kezdtem elindulni ezen az úton, és lassan rendre kezdtem megtanulni azt, hogy az én boldogságom nem a másik személynek a kezébe van. Én lehetek boldog a körülményektől függetlenül, ha én megértettem, hogy mi a célom az életbe, akkor ez már boldogsággal tölt el, mert a cél az életbe a másoknak való szolgálat, tehát szolgálni másokat, attól függetlenül, hogy milyen a visszajelzés. Tehát, hogy elvárás nélkül. Mert ha megértsük, hogy a Jóisten ezt a célt szánta nekünk, mert a világegyetemben minden másnak a javát szolgálja. És ha mi is ebbe az életformába lépünk be, akkor már kiszorul az önzés, kezd lassan kiszorulni, és minél jobban kiszorul az ember életéből a maga körül forgolódás, a magára tekintés, az én elvárásaim, az én érzéseim, az én gondolataim, minél jobban kiszorul az ember életéből, annál jobban szabadul fel ilyen értelemben. Tehát minél többet szolgálsz másért, minél többet lemondóan az életedről lemondasz, és másnak a javát kezded keresni, annál közelebb kerülsz ahhoz az isteni törvényhez, amiben az élet törvénye végül is, ami életet hoz neked, és nem szívja el abszolút az energiádat. Ebben az életben, és az elkövetkezendő életben abszolút, is. Abszolút, de ebben az életben is már vidám vagy, nyugodt vagy, kiegyensúlyozott vagy, nem tudnak leterhelni a dolgok, jönnek nehézségek az életbe, de át tudsz menni rajta sokkal könnyebben, tehát nem látod olyan katasztrófának, nem megy úgy el az energiád. Igazából a depresszió az attól olyan nagy betegség, hogy minden ilyen gondolattal az összes élet energiád elmegy. Tehát ezekkel a negatív gondolatokkal elmegy az életenergiád olyan szinten, hogy nem tudsz már kikelni az ágyból effektív. Hát akkor maradjunk úgy, hogy következő alkalommal folytatjuk, hogy mi volt az a pont, amikor ugye megtapasztaltad és megtudtad, és ráléptél arra az útra, ami most idáig vezetett, hogy ezáltal is mások talán bátorítást tudnak meríteni a te tapasztalatodból, és meglássák azt, hogy igazából érdemes ezen az úton haladni. Ennek a tapasztalatod lévén léptem meg én is, Jóisten nekem is hozott egyes más dolgot az életembe, ami által rábukkantam arra, hogy nem jó fele haladok, de látván azt, hogy te már meglépted, és milyen változás történt, vágyakozás ébredt a szívemben nekem is, hogy arra lépjek. Nem mindig sikerül, sokszor elesünk, és ha elmondhatom, akkor
legtöbbször elkeseredünk, amikor elesünk, és azt hiszük, hogy itt kész, elveszítettem már minden lehetőséget, és itt a világ vége. De majd erről is fogunk beszélni, hogy igazából a kudarcok, vagy az eleséseinket hogy kell megéljük. Pozitívan. Igen, és hogyan lehet pozitívan megélni, mert a Jóisten egyáltalán nem úgy tekint ránk, ahogy mi tekintünk saját magunkra. Így van. Sokkal nagyobb kritikánk vagyunk mi saját magunknak, mint ahogy a Jóisten kritizálna minket. És ezekről fogunk beszélni a következő beszélgetéseinkben. Ha tetszett az előadás, a beszélgetéseink, csatlakozzatok a kis YouTube családunkhoz. Linket fogok lent hagyni az első beszélgetésünkhöz, hogy meg tudjátok nézni, össze tudjátok tenni a kis képet, hogy megértsétek jobban az egészet. Maradunk veletek, szeretettel, viszlát!